Sziasztok! Néztünk a héten már X-et, néztünk hármas kapcsolatot, néztünk sima kapcsolódást, és most eljutottunk oda, hogy megnézzük, hogy az ikerlángok, azok jelenleg az ő kapcsolódásuk milyen állapotban van, milyen irányba haladnak egyáltalán valamilyen irányba, vagy csak egy helyben topognak. És itt most el kell mondjam azt, amit most így az elmúlt napokban tapasztaltam, hogy ugye nagyon sok az előbb felsorolt vetésben kijött az, hogy a férfi nem mozdul, a férfi, vagyis hát akit néztünk, akire gondolsz, hogy az nem mozdul, és tehetetlen, és nem csinál semmit. És akkor én most arra kérnélek benneteket, hogy nézzetek magatokba, és akkor kérdezzétek meg ti magatoktól, és ti mit csináltok. Mert elvárjátok a másiktól, hogy ő csináljon valamit, de ti mit csináltok? És az ikerlángútnak pontosan ez a lényege, hogy amit csinál az egyik, azt csinálja a másik. Visszatükrözik egymást, és ha ti nem csináltok semmit, akkor nem fog ő sem mozdulni. Ezért hallhatjátok azt nagyon sokszor mindenkitől, hogy dolgozz magadon, mert azt tud segíteni a helyzeteden, és én ugyanezt tudom elmondani, hogy akkor fog előre mozdulni a kapcsolatod, ha nekiállsz és elkezdesz dolgozni. És az ikerlángútnak a lényege, amiért hát ez így egyáltalán van, hogy amikor az ő szerelmük beteljesedik, akkor olyan szeretet energiát szabadítanak fel, amivel az egész környezetükre, nem csak magukra, de az egész környezetükre elképesztő erejű hatást gyakorolnak. De ezzel mit tudtok csinálni, hogyha a jelenlegi energiaszinteteken vagytok? Mert azért azt elmondom, hogy amikor az ember már egy kicsit tudatosabb, magasabb energiaszinten van, akkor már nincsen ilyen a másikra mutogatás. Akkor az energiák egészen másképp áramolnak, és csak nem tudom, hogyan fejezzem ki, csak valamilyen más módon áramolnak. És a beteljesedés, az ikerláng kapcsolat beteljesedése során pontosan erre van szükség, hogy ott tudjátok ezt az energiaáramlást úgy irányítani és kezelni, ahogyan arra szükség van, vagy amiért ez így létrejött. Úgyhogy én most arra kérek mindenkit, hogy aki úgy gondolja, hogy ő tényleg ikerlángúton jár, akkor tényleg álljon neki, és kezdjen el dolgozni magán, kezdjen el utána járni, hiszen valamennyi kártyavető, aki itt a YouTube-on van, mindegyik beszél róla, mindegyik azt hangsúlyozza ki a vetésében, hogy mennyire fontos. És különböző szinteken vannak, akik ezeket a vetéseket nézik, de mindenki megtalálja a saját szintjét. Mindenki pont arra a csatornára talál rá, ahol számára megmondják azt, hogy mi legyen a következő lépése. És ha te itt az én csatornámat nézed, akkor valószínűleg tőlem is tudsz meghallani olyan dolgot, amire most éppen neked szükséged van. És ha már változik az energiaszinted, akkor be fog jönni az életedbe egy olyan csatorna, amivel korábban még nem találkoztál, és ott fogják elmondani. És ez így épül fel lépésről lépésre, és valószínűleg hasonló csatornákat nézel most, mert mindenhol ugyanazt kell halljad, hogy induljál el, kezdjél neki, és
és ne topogjál egy helyben, ha azt szeretnéd, hogy változzon a jelenlegi helyzeted. Úgyhogy én most ennek a szellemében kérdezem meg a lapokat, hogy mi a helyzet jelenleg azoknál a pároknál, akik az Ikerláng úton járnak, akiknek ez a jelenlegi feladatuk, úgymond ebben az életben, hogy ők megéljék, vagy járják ezt az utat, és fejlesszék önmagukat, és ezt a szerelem, ezt a feltétel nélküli szeretetnek az érzését megtapasztalják. És még valamit, nem biztos, hogy ugyanazt jelenti a feltétel nélküli szeretet, mint amit ti gondoltok róla. Ezt is már csak egy magasabb tudati szinten értitek meg, addig csak a mindennapi élet tapasztalásából érzitek, vagy gondoljátok el, vagy gondoljátok ki azt, hogy mi a feltétel nélküli szeretet, de valójában nem az. Biztos vagyok benne, hogy valami más, mint amit pillanatnyilag gondoltok, de ehhez tényleg kell egyfajta tudatszint módosulás, és még egy dolgot, ami ma reggel jutott eszembe, hogy az a közmondás van, hogy segíts magadon, és az Isten is megsegít, és valószínűleg tartom, hogy ez pontosan ugyanerre jött létre annak idején, amikor ez a magyar közmondás létrejött, hogy nem tudnak az égi segítők addig számotokra olyan segítséget nyújtani, ameddig ti nem vagytok olyan tudatállapotban, olyan energiaszinten, olyan rezgésszinten, hogy észrevegyétek, hogy ő mit segít, és nem csak észre kell venni, hanem el kell fogadni, mert ők lehet, hogy nem azt adják, amit ti kértek, de hogy azt adják, amit nektek szükségetek van, az egészen biztos. És ezt mondom úgy, hogy én ezt ugyanígy végigcsináltam, és ugyanígy tiltakoztam, évtizedeken keresztül tiltakoztam az ellen, hogy én ezzel foglalkozzam, és pont erről beszélek, hogy ez más, egészen más, amikor beleállsz abba, amiért születtél. Akkor köszönöm ezt, és akkor lássuk, milyen helyzetben van az Ikerláng pár pillanatnyilag, mi a jelenlegi helyzete az Ikerlángoknak jelenleg. Mi a jelenlegi helyzete az Ikerlángoknak jelenleg? Kijött rá ugye a tolvaj, a szerencsétlenség, az ellenség, a lelkész és a szomorúság, és hát pillanatnyilag úgy gondolom, hogy legtöbb esetben nincs fizikai kontaktus köztetek, nem működik a kapcsolódás fizikai szinten, viszont lelki értelemben nagyon is. De azt is látom, hogy ennek a fizikai kontaktusnak a hiánya, ez nagyon mély fájdalmat okoz mindkettőtök számára, és némely esetben azt is lehetséges, hogy elgondolkodtok rajta, hogy érdemese ezt tovább csinálni, érdemese ezt a sok nehézséget bevállalni ezért a kapcsolatért, és én azt gondolom, hogy ezt mindenkinek magában kell eldönteni, mert egy Ikerláng úton járás, abban azért benne van mindig a saját döntés is, hogy akarom-e. Mint mondtam, én is évtizedekig ki akartam húzni magamat róla, vagy alóla,
a lelki fejlődés útjáról, de ha úgy van megírva a sors erre az életre, akkor úgysem lehet. Ha meg lehetséges, hogy ebben az életben nem kell megfejlődni, akkor meg simán menni fog, és akkor jön egy olyan kapcsolódás, ami pontosan pótolja mindezt. Tehát megkérdezzük azt itt most, hogy mit jelent a tolvaj. Igen. Időnként elgondolkodom rajta, hogy most én manipulálom a lapokat, vagy ők válaszolnak arra, amit mondok, mert ugye most kijött az állandóság, a betegség, a bíró és a vágyakozás, és ez pont ezt mondja, hogy a jelenlegi szituáció, hogy nem vagytok együtt, az olyan égi közbeavatkozás eredménye, ami arra szolgál, hogy megtapasztaljátok a nehézségeket, a betegségét ennek a kapcsolatnak, és döntésre jussatok, hogy mit akartok, hogy a vágyaitok szerint akartok tovább lenni, tovább menni ezen az úton, vagy pedig azt mondjátok, hogy hagyjuk az egészet, mert ez nekem nem ér ennyit. És ugye pont erről beszéltem, és pont ugyanezek a lapok jönnek ki. Megnézzük, hogy mit jelent itt az ellenség. Kijött rá a gyermek és a szerelem, és ez azt jelenti, hogy hogy akár ti lehettek azok, akik te vagy a társad, a párod, ti magatok akadályozzátok ezt a szerelem kialakulását, vagy újraindulását, vagy beindulását. Rákérdezünk, hogy mit mondanak a lapok, hogy hogyan lehet ezt akadályozni, vagy hogyan akadályozzátok ti ezt így. Aha. Igen. Kijött rá ugye a féltékenység, a gondolat, a hamisság, az utazás és az ajándék. És a félelmeitekkel, azokkal a gondolataitokkal tudjátok ezt akadályozni, amelyikben kételkedtek. Kételkedtek abban, hogy ez valóban egy olyan mély, valóban egy mély lelki kapcsolódás, valóban egy ikerláng kapcsolódásról van ez szó. Ezzel tudjátok akadályozni nagyon az újraindulását ennek a kapcsolódásnak. Viszont azt is jelentik ezek a lapok egyúttal, hogy ha a gondolataidat képes vagy fegyelmezni, a félelmeidet képes vagy legyűrni, akkor a pakli alján, most megfordult véletlenül így a kezembe a lap, akkor szerencsésen változhatnak a dolgok. És ez most a jelenlegi helyzet. Lássuk, hogy akkor hogy gondoltok ti egymásra? Azok, akiket ez most érint, ők hogyan viszonyulnak egymáshoz? Hogy gondolnak ők egymásra? Hogyan gondolnak ők egymásra? Hogyan gondolnak ők egymásra az ikerláng pár tagjai? Hogyan gondolnak ők egymásra? Hogyan gondolnak ők egymásra? Kijött rá a hamisság, a gyermek, az özvegyasszony, az állandóság és a halál.
és lehet, hogy történtek olyan dolgok a kapcsolatotokban, olyan események, amiről nem beszéltetek, vagy amiről nem őszintén beszéltetek egymással, és ez is lehetett akadálya annak, hogy ez egy olyan, hogy ez az újszerű élmény, ez megvalósuljon. Sok esetben lehetséges, hogy nagyon sok hallgatás van, tehát hogy elhallgattok egymást elől dolgokat, lényeges dolgokat. Sokótoknál lehet az, hogy a kapcsolatban a női fél az idősebb, mint a férfi. Ez teljesen jellemző akadály ezen az ikerlángút akadálypályán. Ez az egyik jellemző akadálya. És mutatják a lapok azt is, hogy azért itt az égiek tekintete azért ezen a kapcsolaton rajta van, és ti ezt tudjátok. És azt is tudjátok, hogy kellene változni, hiszen itt van a halállapja, ami nem csak azt jelenti, hogy lezárás, vagy lezártok ezt a kapcsolatot, hogy ilyen gondolataitok vannak, hanem azt is jelenti, hogy valamit változtatni kellene, de nagyon. Megnézzük, hogy mit jelent itt a hamisság. A hamisság lapjával. Kijött rá az ellenség, a házasság, a találkozás és a katonatiszt, és amint ide erre terelem a szót, újra elkezd kaparni, vagy ilyen a torkom. Tehát itt nagyon sok megbeszéletlen dolog van ezen a téren. A lapok alapján azt mondom, hogy itt hármas kapcsolódás nagyon-nagyon-nagyon sok esetben van. Ismét azt mutatják a lapok, hogy nagyon nincs találkozás, illetve távolság van kettőtök között. Egyes esetekben ugye gyermek is akadályozó tényező, de mivel itt egy másik kapcsolat is van a háttérben, ezért azzal kapcsolatosan nincs minden kimondva. Nincs elmondva az, hogy ott mi zajlik, nincs elmondva az, hogy őszintén, lehet, hogy beszéltek róla, de őszintén nincs elmondva az, hogy mivel küzd a hármas kapcsolatban, tehát a párkapcsolatban élő személy, milyen problémákkal küzd, és valószínűleg ő még kevésbé tudatos, még kevésbé indult el a lelki fejlődés útján, mint mondjuk ti, akik ezt nézitek. Ezért ő neki rengeteg problémával kell megküzdeni. Elsősorban magában, és például ha asztrológiát figyelitek, akkor a jelenlegi, most már egy jó ideje meglévő energiák, azok azt szolgálják, hogy akinek ez a feladata, az elinduljon ezen a lelki úton. Elinduljon egy mélyebb önismeret felé, mert hogy ez fogja csak tudni segíteni abban, hogy végre szép élete lehessen. Megnézzük akkor, mit jelent itt az özvegyasszony. Az özvegyasszony mit jelent itt? Kijött a lelkész, a szerelem és az üzenetlapja, és az özvegyasszony, aki, mint mondtam, nagyon sok esetben a női tagot jelenti, ő nagyon mély szerelmet érez. Benne nagyon mély ez a szerelem, vagy úgy gondolja, hogy ez egy nagyon mély szerelem, és ezt ki is kommunikálja, tehát el is mondja.
adott esetben a férfi számára is, és ha ő még nincs olyan fejlett szinten mondjuk, mint a női fél, akkor ő ezzel nem tud mit kezdeni. Akkor ő ezzel el fog futni, mert ő ebből azt fogja érezni, hogy őt itt be akarják hálózni, ő vele itt valami rosszat akarnak csinálni. Tehát, hogy ez ilyen nagyon tudatalatt menekülésre készteti. És pont ez a lényeg, amiről beszéltem, tehát, hogy kezelni, meg kell tanulni kezelni ezeket az energiákat, hogy ne késztessük a férfit menekülésre. És lássuk akkor most, hogy mit jelent itt a halál lapja. A halál. Milyen változás? Kijött rá a bosszúság és a remény, és ez azt jelenti így a halállal együtt, hogy szeretnétek gondolatban mind a ketten, szeretnétek egy nagyon erőteljes változást ebben a kapcsolatban, és reménykedtek benne, hogy megvalósul, de itt ebben megjelenik ez a kettősség. Az én szerintem, az én gondolatom szerint, hogy szeretnétek, hogy megvalósuljon, de ezzel rengeteget bosszankodtok, és szerintem a másik fél leginkább, hogy miért reménykedik még mindig ebben, hiszen ő ottan jól el van abban a kapcsolatban. Nem mutatják a lapok, hogy ő nagyon gondolkodna azon, hogy ő lezárná azt a kapcsolatot. Még nem tart itt ezen a szinten. Pontosan ott tart, hogy abban reménykedik, hogy ez a kapcsolat záródik le, és akkor élheti korábbi kis életét, és ezen gondolkodik, mert ez az egyszerűbb számára. Tehát ő még csak itt tart, mondjuk, hogy az egyszerűbb utat szeretné választani, és visszamenni régi kis, könnyű kis életébe, ahol nem voltak ilyen érzelmi hullámvölgyek és hullámhegyek, ahol nem volt ez a nagy ingadozás, ami számára nagyon megterhelő. Jó, lássuk, hogy van-e és milyen érzelmek vannak köztetek, mert ugye gondolatban azt látjuk, hogy legalább az egyik fél tiltakozik ez ellen, legalább az egyik fél úgy érzi, hogy őt hagyják békén. Ő nem akar ezzel foglalkozni, de lássuk, hogy milyen érzelmek vannak bennetek. Milyen érzelmek vannak ebben a kapcsolatban, az ikerláng párban, milyen érzelmek vannak az ikerláng párban. Milyen érzelmek vannak az ikerláng párban? Milyen mély érzelmek, már mondom, hogy mit látok, hogy nagyon mély érzelmek vannak, és a végén a hamisság hogy elrontja, pedig gyönyörű szép. Állandóság, pénz, ajándék, szerelem és a hamisság. Talán, de ezt nem kell mondani, ezek az érzelemnek a legmagasabb fokát mutatják ezek a lapok, hogy nagyon mély, nagyon stabil, nagyon erős, nagyon múltból érkező érzelem, tehát ez nem most kezdődött, hanem már hosszú-hosszú időkkel korábban, kinek mikor. És a hamisság a végén, véleményem szerint erre rákérdezünk, de nem is mondom addig, de a hamisság, mit jelent itt a hamisság az érzelmeknél, az ikerlángpár érzelmeinél, mit jelent a hamisság?
Aha. Kijött rá a féltékenység, az üzenet, a házasság, az özvegyember és a vágy. Tehát igen, pont erre gondoltam, hogy a férfi tag esetében, amit az előbb is mondtam, nem tud mit kezdeni ezzel a nagyon mély érzelemmel, és nagy félelmet kelt benne. Már maga az, hogy beszélni erről, félelmet kelt félelmet kelt azzal kapcsolatosan, hogy például ő van házasságban, és ezt beismerje, hogy ő ott magányos, és hogy másfelé irányulnak a vágyai. Tehát ezek az érzelmek azért benne vannak, és azért ebben a kapcsolatban így megmutatkoztak, de egyébként ő ugyanúgy érzi ezt a mélységesen mély érzelmi kötődést, amit itt mutatnak a lapok, és erre én nem is kérek többet, mert gyönyörű, csodálatosan szép, mély, tiszta érzésekről beszélnek. Inkább azt nézzük meg, hogy hogyan alakulna ez a kapcsolódás, hogyha legalább ti, akik nézitek, nekiállnátok és elkezdenétek saját saját belső éneteket fejleszteni. Hogyan alakulna ez a kapcsolat? Hogyan alakulna ez a kapcsolat, hogyha elkezdenétek fejleszteni magatokat? Hogyan alakulna ez a kapcsolat, hogyha elkezdenétek fejleszteni magatokat? Hogyan alakulna ez a kapcsolat, ha fejlődés útjára lépnétek? Hogyan alakulna? Kijött az özvegyasszony, a halál, az állandóság, a tolvaj és az özvegyember. Én megint azt kérdezem, hogy most amiről beszélek, az igaz, vagy a lapok ezt tükrözik vissza, amiről beszélek. Mert ugye azt mondják így ez a lapok, hogy az özvegyasszony, akiben az előbb már megállapodtunk, hogy esetleg nagy valószínűséggel téged jelent, ha elkezdenél fejlődni, vagy önfejlesztésbe kezdenél, akkor nagyon nagy változásokon mennél keresztül, amit az égiek is örömmel figyelnének és támogatnának, és ezzel az özvegyemberben, tehát a te társadban is őt is elkezdenéd kihúzni abból a gödörből, abból a magányból, ahol ő pillanatnyilag van. Lássuk, mit jelent itt a halállapja. Mi az, amivel mondjuk, mit változtassál, ezt kérdezem meg a halállal kapcsolatosan. Mi az, amivel változtatást, mit kezdjél el, milyen változtatást, milyen változtatást kezdjél neki? Kijött rá a levél és a kevés pénzlapja, és azt gondolom ebből most, hogy talán a kommunikációdat kellene csökkenteni. Méghozzá azt a kommunikációt, ami lehet, hogy egyes esetekben arról lehet szó, hogy nagyon erőszakosan, bocsánat, hogy ezt mondom, de nagyon rámenősen próbáltok
ikerlánk páratok felé közeledni, és mondjuk lehetne azzal kezdeni, hogy visszahúzódtok, hátrébb léptek kettőt, hogy amit az előbb is mondtam, mert valahol kijött az is, hogy megijeszti őt a ti nagy érzelmetek, nem tud vele mit kezdeni. Igen, lehetséges, hogy erre vonatkozik inkább ez így most. Amikor ilyeneket mondok, hogy lehetséges, hogy erre vonatkozik, ez a saját gondolatom. Amikor előtte beszélek, az meg ami jön. És akkor időnként én is átgondolom azt, ami jön, hogy az mennyire logikus, amiről beszélek. És akkor megnézzük a tolvajt, hogy a tolvaj mit viszel. Kijött rá az utazás és a vágy, és erre nem is húzok többet, mert úgy lehet őt kihúzni, és akkor ez így nagyon kapcsolódik az előzőhöz, hogy azzal, hogy ti hátrébb léptek kettőt, úgy tudjátok őt kihúzni abból a jelenlegi magányos, zárkózott helyzetéből, hogy ő benne elkezd növekedni az utánad való vágyakozás, a fizikai vágy, és őt arra sarkalja, hogy ő tegyen lépéseket feléd. De ehhez neked hátra kell lépni, és azt mondani, hogy jó, akkor legyen akaratod szerint, és én akkor nem kereslek, nem akarok minden áron veled kapcsolatba lépni, na és akkor itt az önfegyelem gyakorlás, a türelem gyakorlásnak ez az első foka, amikor képesek vagyunk azt belátni, hogy ha ez szolgálja a kapcsolatomat, hogy én most nem akarok vele beszélni, és elmondom neki, hogy jó, én pillanatnyilag magammal akarok foglalkozni, és jó lenne, ha te is ezzel foglalkoznál, és ezért most én visszavonulok, és kész. És akkor ez nem azt jelenti, hogy letiltod, nem azt jelenti, hogy csak azt jelenti, hogy nem olyan aktívan levelezel, hogy nem írsz rá, hogy mi van vele, hogy tud, hogy nem keresed, és akkor itt elhagyni a kontrollt, az ellenőrizgetést, hogy de akkor mit csinál, de akkor ő most hogy van, hanem tényleg magaddal foglalkozni, és ez az első, de ez egy nagyon nehéz lépés. Nagyon nehéz ezt megtenni, és ehhez nagyon nagy önfegyelem kell, de valamit valamiért. Szóval azt mutatják a lapok, hogy ha te lépsz egyet-kettőt hátra, akkor ő elkezd majd a vágyai miatt elkezd majd feléd lépegetni. És lehet, hogy eddig nem lépett, de ezután majd fog. És lehet, hogy pont ez kell majd neki, hogy feltüzelni az ő vágyát, ahhoz, hogy bátrabb legyen, és meghozza az élete saját döntéseit, amit ugye támogatnak az égiek, mert itt is a középpontban az szerepel, hogy az univerzum tekintete mindkettőtöket figyel, és mindkettőtökön rajta tartja a szemét, és mindkettőtöknek adja a szükséges energiát, ha képesek vagytok elfogadni. Úgyhogy én ezt nem is húznám tovább, mert ebben megkaptuk a következő feladatot, hogy mi a következő feladata az ikerlángoknak. És erről beszélni mondjuk a tudattalanabb félnek teljesen fölösleges, nem érti, miről beszélsz, semmit nem ért ebből, ő ebből a fizikai vágyból ért. Ő még ezen a szinten van, ő ebből ért, ezzel lehet őt, és nem direkt módon, hanem pontosan azzal, hogyha ti az energiátokat visszavonjátok tőle, akkor ő benne ez olyan hiányállapotot fog okozni, amit ő így érzékel, és ez fogja őt cselekvésre késztetni. Hát kívánom, hogy elinduljatok,
legyen bennetek bátorság ehhez, mert a lapok szerint ez nagyon csodás eredményhez fog vezetni. Lehet, hogy lassú lesz, lehet, hogy nem egy hét alatt fog ez megvalósulni, sőt, biztosan nem, de azt eredményezi. Úgyhogy köszönöm, ha itt voltál, meghallgattál, és kívánom, hogy mindenkinek a lehető legjobban alakuljanak a dolgai. Sziasztok!